Oké. Csekkoltam közben a részt, úgyhogy biztos volt egy vágás. Úgy tűnik, hogy jól sikerült a felvétel. Itt mentek egy nagyot, hogy meg legyen. Na és Charlie, egy nagy beszervezés küldi után vagyunk, lehet, hogy beszélgetnem kéne a csapattal is, hogy egy unalmas, hát legalábbis sokaknak lehet unalmas rész fog következni. Azt majd lehet a leírásba is fogom jelezni, aki esetleg nem szereti az ilyen részeket, hogy beszélgetünk a csapatunkkal, az ezt majd nyugodtan skippelheti. Ja, és megcsekkoljam a felszerelést mindenkinek, hogy mindenkinek a legjobb cusz legyen. Aztán pedig egy nagy eladogató körutat is fogok csinálni. Vagyis hát nem körutat, hanem itt van mellettünk. Úgyhogy neki szépen el tudom adogatni a dolgokat. Na nézzük csak. Ugye farkasölőt azt most már leteltem, és akkor itt van Falondin keze, ami sokkal jobb. Még nehogy véletlenül megsértődjön az új szövetségeseim, hogy egy olyan íjat használok, aminek az a neve, hogy farkasölő. Igen, Falondin keze. Ez szerintem az egyik legjobb íj a játékban. Bár, tudom. Nem tudom, hogy van-e tőle jobb. Zavalának jó lenne már valami új armor, vagy mi ez? Ez a festmény rá. Morrigannek egy gyűrű kellene. Megtartó gyűrű. Várjuk, ügyességet ad, akkor azt inkább Zevrannak. Talkongyűrűt ne vedd le. Nem tudod egyszerre kettőt? Atras medálja. Atras, ez meg kicsoda. Nem emlékszek rá, kitől kaptuk ezt? Van olyan, akinek nincsen nyaklánca. Mit tud ez? Varázs ellenállás. Hát adjuk oda Stannek. Nem tudom még, hogy mennyire fogom használni Stant. Neki egy kicsit a personality az túl ilyen uncsi. Hát, izé hol van? Ó, Alistair. Az fel van szerelve rendesen. Várjunk. Miért nem ez van rajta? Jaj. Most a kamarás parancsnoki kesztyű azt nem tudja felvenni, mert 36 erő kell hozzá. Viszont a kamarás parancsnoki páncélt ezt fel tudja venni. Ez most mi az ez? Hát parancsnoki csizma az mindenképpen jobb. Parancsnoki páncél is. Viszont a kesztyűt nem tudom ráadni, meg kicsit triggereli az OCD-met. Megpróbálom elviselni. Na nézzük tovább. Annyi ilyen heavy armor van. Nem tudom kire ráadni, mert mindegyiknek a erőjét húzni kellene. Leliana. Lelianát ebben a végigjátszásban nem nagyon fogom hozni magammal. Hát, mindenkinek van normális fegyverzete szerintem, úgyhogy... If there's anything I can do for you, please tell me. Utasd a portékárat. I'm sure you'll be pleased with the goods my boy and I have collected, and with your discount. Biztos, hogy elégedett leszek vele. Biztos, 100%. Varázsszővő. Ezek meg micsodák. Ó, tényleg, apró hibás villámkristály. Még van mindig egy csapattagunk, meg szerintem több is, akiket még nem szerveztem be rendesen. Mindegy. Asztúrián nagysága. Ez honnan van ez a kard?
Draganiát szerintem most már nyugodtan eladhatom. A Falondin, és ez a sokkal erősebb. Mondjuk az a plusz 10% kritikus sebzés az jó volt. De viszont ez jó drága, úgyhogy eladjuk. Farkasölőre se lesz már szükségünk. Elfmódi nyilat megtartjuk. Andrasztainak a nyilait is. Roncsoló nyíl, jéglövedéket eladjuk, mert nem használunk képuskát. Tüzes nyíl megmarad, jeges nyíl megmarad. 6. Tölgyágat is eladhatjuk. Kamarás parancsnok kesztyűt azt muszáj megtartani. Pagonyelf kesztyű mehet. Hóelf kesztyű is. Közepes páncél, lehet, hogy azt... Az Ebránra most jó az a véd. Sárkány izéje. Halálosztó lemez páncélt, ezt mindenképpen megtartjuk, és majd eladjuk valakire. Lehet Zebránra. Fel kellene húzni úgy az erejét 38-asra, hogy fel tudja venni. OF páncél mehet, éberség páncélja mehet. Ez is. Vérsárkány lemezőért ez egy jó, csak halálosztó az azért mégiscsak jobb. Még megtartjuk, mert lesz olyan csapattag, akinek az jó. Igazi király bástyája. 4-es védelemnek 6-os a kamarás tudsznak. Jó drágák ezek a DLC-s izék. Eladjuk. Köntös, ez meg nem tud semmit. Léleksavbomba. Savbomba. Igen, én akartam úgy ilyen bombákat is használni. Így azokat kár betehetném ide. Ha, be lehet. Várjunk, miért nem lehet ezt betenni? Mindjárt eladom. Nem kell léleksav. Ez maradhat egy savbomba, elég jó jött. Lérium főzetek is, a rúnák is kellenek. Szeretnék ilyen rúnákat tenni a fegyverzetbe. Na lehet majd most. Megnézem, hogy még fegyverekbe lehet rúnákat tenni. Andraszta kegyelme, ez meg mi? Virág. Jaj, ez izének kell. Liliánának. Ez Zebrannak. Ezeket nyugodtan eladhatjuk. Valamelyik seregnek drága kövek kellenének, de szerezzenek maguknak szerintem. Kézírat másolata. Ezeket megtartom, mert még lehet, hogy valami questhez jól jönnének. Dalos könyv is, a vérfarkas bőrt azt eladom. Iloren története. Az mire lesz jó? Ilyen szilánkok nem. Vagy várjunk. Ezekből bombákat lehet készíteni. Nem tudom, hogy ezzel akarok-e foglalkozni ilyesmivel. Ilyen bombákat gyártani. Mert nem is tudom, van olyan csapattársam, méregkeverés. Ha az kell a bombák készítéséhez, van olyan csapattársam, aki azt tud. Jaj, talán Zebrannak kezdtem el arra tenni. Zebran lesz a mi kis méregkeverő bitchünk, akkor azokat nem kellene eladni. Igen. Zebran megkérjük, hogy keverjen kis mérget nekem.
Hogy is kell ezt csinálni? Nem magunkkal kell hozni, vagy valami olyasmi van. Csak olyan kevés ez a hely. You and your friends are formidable folk indeed. Tényleg Good to have you a along on the road. hátizsákokat, azokat megvettem, I'm vajon? sure you'll be pleased with the goods my boy and I Hát igen, ez a baj, amikor and hosszú with ideig nem your játszik az discount. ember, és akkor elfelejti, hogy mit csinált, meg mit nem. Harci technikák kódexe, meg varázsos technikák kódexe. Ezeket a kódexeket szerintem most már megengedhetem magamnak, hogy megvegyem. Meg is veszem. Morrigannek is. Hátizsák nem vettem meg, hey. Hogy ez mindenképpen most jól jön. Tisztító adalék, erjesztő adalék, ilyen adalék, olyan adalék, jó. Na jól van. És akkor szintlépés is van. Hát nekem több ügyességre lenne szükségem. Érzem. Meg ezt is ki tudnám maxolni. Vagy pedig az íjászatot kimaxolni. Ez egy privált képesség, hatótáv nagyon hosszú. Hát legyen kimaxolva az íjászata, mondom. Így ne. És akkor harci technikák kódexét alkalmazom. Magamon természetesen, ha lehet. Lehet hát. És akkor így ki tudom maxolni a felderítőt is. Most már erősebb állatokat fogok tudni idézni. Nagyon király. Oké. És akkor Morrigan neked meg a varázsos technikák kódexe lesz jó. Na. Nem megy. Korlátozás mágus, miért nem tudja használni? Hát... ezt most nem igazán értem. Lehet az a csapatba kell lenni? Morrigan. Valamit elnézek, benézek. Akkor majd megpróbáljuk akkor, amikor a csapatba lesz. Jó. Na, eladogattunk, és akkor most egy beszél... Jó, itt is van már a... itt az ember. Kadrim hadni. Van valamiért szükséged. The Jarl was generous, but rushed. Certain areas could see improvement. We're a mercenary force, Warden. A zsoldosoknak pénz kell, hát azt pont nem fognak tőlem kapni egy vasat se. Nincs nekem pénzem ilyesmire. És nektek Bulfa küldött. We stand ready to fight at your side against the Blight, Warden. Ferelden has never seen an army such as you will command. Az biztos, pont azért választottalak titeket. Örülök, hogy mellettem állsz. It is our honor. Várjál, lehetett volna. At your order, Warden. Van valamire szükséged? Not but our claws and teeth. Na, ezt már Send szeretem. your other recruits, lest they feel inadequate. Na, ezt már szeretem. Ez jól megmondta. Semmire sincs szüksége, csak a karma, meg a fogára. Az igen. Na, ez egy jó sereg lesz.
Hát akkor kezdjük Morrigannel, ő úgyis nagyon sokat tud dumálni. De várjunk csak egy picit, nem szedtünk fel olyan ajándékot, aminek ő örülne esetleg? Mondjuk egy díszes tekercsnek, vagy démonfigurának. Adjunk neki démonfigurát. Interesting. Hát nem nagyon hatotta meg. Akkor egy felest, az már nem neki való. Ő, ha jól emlékszek, akkor az ékszereket szereti. Vagy valami hasonlókat. Tessék itt egy ezüst medallion. A fine gift. Na, igen, ez You már have my plusz. thanks. Ennek már nagyon örült. Ó, és masszív mágiát kapott tőle. Beszélgessünk I egyet. await your command. Na, nagyon örül most. We are in camp, so 'tis as good a time as any. Miért vagy még mindig itt? Ezt nem, ezt biztos megsérteni. I await your command. Kérdezni szeretné. So, full of questions, are you? Meg tudsz tanítani másokat az alakváltásra? Ez egy jó kérdés. Possibly, if I had the desire to. I do not. Bár mondjuk úgyse tudnál mást itt most megtanítani, mert ezt csak mágusok tudják. Tudhattam volna, hogy egy önző ribanc vagy. Jó. Akkor talán erősebben kellene akarnod. Perhaps you should dispense with your threats. I will pass on my mother's knowledge if and when it suits me. Ez is megsértette, nyugodtan mondhatta volna a ribancot. Most I await your command. azt kellett volna, rá kellett volna nyomni egy ribanc, egy hatalmas nagy ribanc. So, full of questions, are Mínusz you? 15, hát kap be Morrigan. I assume you were actually asking whether Flemeth herself gave birth to me. Truly, I do not know. I once Igazából asked pont Flemeth leszarom, that very Morrigan, most question, felidegesítettél she egy merely cseppet. laughed at me. It is not inconceivable that she could capture a chastened man, Ez Flemeth is egy perhaps hatalmas nagy change to a more ribanc. attractive form to attract him willingly. I find it more difficult to imagine her with child. Képes lehet egyáltalán szaporodásra egy ilyen förtelen? As a matter of fact, I remember her being younger once. She had black hair, much like my own, long and lustrous. But how could that be if she is centuries old? Has she become wizened only recently? Or are the tales of her legend only that, and nothing more? I do know the tales of Flemeth having many daughters, even though I have never met another. And Flemeth has always treated me as her blood. Ez azt jelenti, hogy szereted. What an odd thing to say. Why must love enter into the equation? Hát mondjuk, mert az Flemeth anyád. taught me everything I needed to learn. How to survive, the meaning of power, the truth of men. If other mothers do not teach these things, then I believe them the lesser. Room for coddling and weakness? Why should such things be desirable? To indulge in love is to indulge in delusion. Surely a Grey Warden such as yourself does not believe otherwise. Hát annyira nem. Cynicism is a trait of the true survivor. Considering your situation, you would do well to remember that. Kap be Morrigan. Elég is volt belőled ennyi. Tehát lebent az összes plusz, amit az ajándékért kapott. Na aztán, de még lehet még kibírhatatlanabb leszel. Why are we stopping? Azért, mert én úgy döntöttem, hogy megállunk. Hogy egyértelművé tegyek néhány dolgot. There are darkspawn to be fought. Is this delay needful? You are concerned. No need. I am fit enough to fight. I am. The Antam are the eyes, hands, and mouth of the Kunari. We are how my people know the world.
compared to what? What does anyone truly know of the world? The world changes. We change. The Antam observe what we can, just as you do. There is no point to this. We are keeping the Darkspawn waiting. What a strange language you speak. You say hurry, where I would say duty. No. People are not simple. They cannot be summarized for easy reference in the manner of the elves are a lithe, pointy-eared people who excel at poverty. Na, vegyél vissza magadból. Many humans have said that to me. I do not understand it. If I were indeed hostile, you would be bleeding. Couldn't you tell? As you wish. Aztán helyesli. Igaz, hogy levéznázott, meg lenyomorultozott, de legalább helyesli. Hát bassza meg ő is magát. Nem tudom, most mindenkinek ilyen szar kedve van? Liliana, Something I can help with? mondjál nekem valami szépet. What is meant by someone like me? Hát nem fog nagyon benyalni neki, mert az azért túlzás. Nem kolostorban van a te helyed? Did you think I was always a cloistered sister? The Chantry provides succor and safe harbor to all who seek it. I chose to stay and become affirmed. I was a traveling minstrel in Orlais. Tales and songs were my life. Orlézi, az még egy Performed, undorító hely. and they rewarded me with applause and coin. And my skill in battle? Well, you pick up different skills when you travel, yes? Yes, of course. Let's move on. Jó, simán lerázott. Úgy látszik, mégse lesz túl hosszú ez a rész. Na, előzted? Na, de ez az armor, ez menő. Gondolkoztam, tudod? Mind gondolkodtál? Back when we left Goldanas, you told me I needed to look out for myself more than I do. I'm beginning to think you were right. I need to Igazam stop volt, letting persze, everyone hogy else igazam make my volt. decisions for me. Nekem I mindig need to igazam. take a stand and think about myself for a change, or I'm never going to be happy. Ez így igaz. Éppen ideje, én mondom. Then from this point on, I'll be looking out for myself more. I should have done this a long time Úgy, ago. úgy, I először just legyen wanted to nekem thank menő. you. Meeting you is the one bright spot out of everything that's happened. Köszönöm, ez nagyon kedves. Let's go. We've got a lot left to do. Na, legalább valaki most rendes volt vele. Na, Zevran. I've a question, if I may. Mégpedig? Nem lehet. Well, here's the thing. I swore an oath to serve you, yes? And I understand the quest you're on, and this is all very fine and well. My question pertains to what you intend to do with me once this business is over with, as a point of curiosity. Miért terveznék veled bármit is? Oh, I imply nothing specific, of course. One simply assumes that once your Grey Warden business is finished, you would have no need of an assassin to follow you about. Am I wrong? Hát, egy barát mindig jó jön. Indeed. I might even be glad to call myself such, come to think of it. It is good to know what my options might be, but that is for another time. For now, we have much to do, yes? Na, plusz 4. De azért még What kérdezgessük say csak. you? By all means. Mi a véleményed a pagonyelvekről? You ask me now? Now that you have helped werewolves slaughter an entire clan.
Igazából nem erről a... De egyébként a farkas embereknek is joguk volt a bosszúhoz. So they did. I'll not argue the point. Still, it seems rather ghoulish to ask me so casually for an opinion while their corpses grow cold. Ám már lehet, hogy ki. Na jó van, nem akarok durva lenni nagyon. Since you ask so nicely, I will tell you. I know little enough of the Dalish other than the fact Ezek that my elég mother seggfej was one, pagonyelfek or so voltak, I was az told. tény és való. She had fallen in love with an elven woodcutter and accompanied Biztos him vannak back to tőle the city, normálisabbak is. leaving her clan behind for good. And there, of course, the woodcutter died of some filthy disease, and my mother was forced into prostitution to pay off his debts. Oldest tale in the book. Hát ez elég szörnyű. Is it? It seemed normal enough a tale growing up. No different than the other elven boys in the whorehouse. I didn't know my mother either, of course. She died giving birth to me. My first victim, as it were. We were all raised communally by the whores. It was a happy enough existence, ignoring the occasional beating. Until eventually I was sold to the crows. I brought a good price, so I hear. My original point is that my mother's Dalish nature was always a point of fascination for me. Through all the years of my crow training, the one thing of my mother's that I possessed was a pair of gloves. They were of Dalish make, I knew that much, and beautiful. I had to keep them hidden, of course, as we were not allowed such things. Eventually, they were discovered, and I never saw them again. I don't feel anything about them. Oh, we heard about them in the city, even deep in Antiva. I even had the notion once to run off and join them. Naturally, the De reality did legalább not valami live up at normális all to the fantasies I had elfekhez constructed próbál as a boy, csatlakozni. staring at those gloves. But such is life. Come, enough talk of the Dalish. Let us move on. Plusz 4, ez az? Még valami. What say you? By all means. Mesélj valami My kalandról. adventures? I'm hardly an old Már man ezt a just részt returned from a rá cross fogom ocean, am I? szánni az ilyes Should I shake my beszélgetésekre. fist at nearby children while I talk about the good old days? You mean you want to hear about the grueling training? Being locked in an oubliette for weeks at a time? The slavery? The festering injuries? Or are we seeking something more glamorous? Kevesebb nyafogás, több akciót kérek. Your wish is my command. Let's see. My second mission ever for the Crows was a bit intriguing. I was sent to kill a mage who had been meddling in politics. How should I know? I got the impression it involved sex, but then I get that impression about most everything. Odd, really. As it turned out, the mage in question was quite a delightful young woman. Long, divine legs, as I recall. I caught her in a carriage on her way to escape to the provinces. After I killed her guard, she got down on her hands and knees and begged for her life. Rather aptly, I might add. So I joined her in the carriage for the night and left the next morning. Az igen. Well, yes, twice, actually. Then she decided to try and use me instead. The woman had actually convinced me to speak to the Crows on her behalf. What can I say? I was young and foolish at the time. Then, as I was kissing her goodbye to return to Antiva City, she slipped on the threshold and fell backwards out of the carriage. Broke her neck. Shame, really, but at least it happened quickly. De legalább nem ő ölte meg. Not actually, no. I was a bit unimpressed by the development at first. Then I found out that she had told the driver to take her to Janellen instead. She had planned to lose me in the provinces. I would have looked very foolish to the Crows. As it was, my master was very impressed that I had done such a fine job of making it look like an accident. The circle of Magi was unaware of foul play, and everyone was happier all around. Kivéve a mágust. I suppose, but she was dead. She didn't need to be happy. It was after that when I learned that one needn't let a pretty face go to your head. Professionalism was key.
That's my moral of the day, you see. Ez fontos lecke. And one that not everyone learns, I'm sad to say. But that's enough tale spinning from me for the moment. Talking about the mage has made me a bit nostalgic, I'm afraid. Ah, the good old days. Még egy sztorit. What say you? Mesélj még egy sztorit, vagy mi ez a személyes ügy? Again? I'm game. Azt akarom, hogy menjél, nem, mert ez hülyeség. What say you? By all means. Vagy meg kell kérdezni, hogy a bérgyilkos What say you? ságot meg tudja tanítani. I suppose the crows are already furious, yes? What harm is another tweak to their nose? If you wish to be trained in the basics of an assassin, I can certainly show you. Or anyone else who is also a rogue. It shall be fun. I will make it fun. I promise. Na, bérgyilkos specializáció elérve. Ez az. Lehet, hogy azt is ki kell tanulni. Hol is van az? Jaj, nem itt. De még most nem lehet. Fizikai szintet el kell érni, hogy ezt fel tudjam oldani. Valahogy itt szoktak lenni ezek a... Hát nem tudom. Hol lehet ezt most így hirtelen látni? Szintlépésnél szokott ott oldalt lenni. Valamiért nem tudom előhozni. Szintlépés. Ahogy megnézzük szintlépésnél, hogy tudok tenni rá pontot. Na, meg volt Zebran is. Beszélgettünk szerintem mindenkivel. Megnézem, hogy hány perce megy a rész. Oké, szerintem ez pont elég is lesz egy résznek, akkor itt csinálok egy nagy mentés megint, mert nincs belőle sose elég. És akkor innen folytatjuk.